Na, srácok, itt a következő szombat esti kiégés, már várva várt. Sokan vártátok amúgy, főleg Nikola szedjen meg. Úgyhogy hú, várjatok, szerintem a Grid 2 miatt le kéne venni 30 FPS-re a dolgokat. Egy pillanatra lecsapom az egészet. Na, már vissza is jöttem. Hú, na, indítsuk akkor el dolgokat. Megcsinálom a szokásos kis szerverünket. Szerintem visszajelöltem mindenkit, Nikolasz, amúgy. Nálam föl vagy véve. Amúgy. Tehát nem értem. Na mi a szar van? Grid 2-vel. Nem, tényleg van neki jogsia. Na, azért már. Csak egy Steam újraindítás kellett neki. Kép nincs, majd mindjárt lesz. Na, nem szereti az altabot, amúgy. Meg nincs a 25 000-em. Picsába. Nem baj.
szokásos jászmárinával indítunk. 3 kör. Aztán Red Bulling, GP-be. Brancegy. De az visszafele most. Indi. És a GP. 4 kör. Ez valami atomszarpálya. Valami japán nincs. Japán legyen? Hát, hogyha van. Van ilyen, hogy Okutama. Tökéletes. No. Na, még várunk egy kicsit. Hát, ha megjönnek a többiek is. Nem, még lehet détári, nem fog jönni. De ő már kiégett eléggé. Hát tegnap idézőjelben 3:30-ig voltunk fent, aztán 8-tól ő egész nap tolta szerintem. Holnap reggel is korán megy. Úgyhogy szerintem ő alszik lehet. Nem tudom, hogy Kristóf jön-e vagy nem? Hát, majd kiderül. Viszont aikat adok hozzá azért. Hát ez nem hátrány. Na jó, menjünk akkor szerintem. Legyen, majd menet közben úgy is csatlakoznak valószínű. Ja. Föltettem a Chevy-re az utolsó fejlesztést. Egyen meg Nikolász, meg csak egy Hondával ilyen. Nekem az a baj, ennyi autót feldob, hogy nincs időm választani. Aha. Majd a következő kiégésbe. Hát is, ha nézed, akkor majd megveszem az A30-at és... Geci! Nincs automatán a... Igen, nálam is hirtelen manuálba indult el. Mondom, miért nem vált erre, leváltottam üresbe. Valamit szerintem szarul tettem be. Lehet. Várjál, hum van, bazd meg. Ctrl-S, mivel kell felváltani egyáltalán? Nálam az X-el. X-el fel, A-val le. Igen.
Oké. Zulu hányszor indítja már az a Farming 19-et? Nálam is vagy 3-4 alkalommal feldobta, hogy a Grid 2-t elindít. Talán folyamatosan dobálja fel, hallod? Akkor a Steam is beszállt a kiégetést. Így van. Kiégett a Steam is, geci. Kurva cornerbe. A 12.-11. ez konkrétan kiesett és ott áll a pályán. Aha, igen. Szerintem ők is kiégtek. Úristen, Nikol! Wait, geci!
Hát éppen ráfordultam a célegyenesre, geci. Bocs Nikolász, de én is elfelejtettem, hogy... Hát ez nem automatán van. Ez nem rally autó, szóljanak már nekünk. De az Enzo Fritelli, ez hogy megindult már azzal a kis izével? Az meg egy lefele váltok ahelyett, hogy fölfele váltanék. Hát az nem lesz elég gyors. Ott volt egy kaszni a pályán. Nézd meg Sippet! Az egy kicsit sok volt. Csak egy kicsit. Még gyakorolnom kell a pörgést.
Ez a kiégésnek a része, mikor lesz. Most azért új szervert én nem fogok csinálni. Ez van. Lag probléma? Egyébként Brences visszafele. Veszélyes lesz. Majd kiderül menet közben. Uaj, Nikolasz, azt egy kicsit elsietted. Rohadjak meg, az meg jobb visszafele. Nekem még szokatlan, de amúgy nem tűnik rossznak. Még ez az egyes kanyar visszafele jobb. Ez egy Corvette? Igen. Ott a győzelmi 2-10. Yeah. Hogy megindultál szép? Ja, csak utána az előttem lévő az nagyon furán belassul.
nem 1v8. Maradjunk abba. Így geci. Bocsi. Nem, de azért mentem bele a falba. Úristen, mekkora lap vagy, az meg. Mennyit ment ez az egyenesben? 2.90-et jól láttam. Akkor meg kicsit erősebb. Az 3.30-at van. Az... Nikolász megjelent így a semmiből mellettem. Huss! Mint a büdös életben nem menne ilyen egy Civic. Ki van zárva, hallod? Jó, 300. Szerintem 310 meg lett volna amúgy. Nálam 3.31-nél határon van. Hogy sikít már benne a kompresszor amúgy. Das M01N. Az a néves, hiszem. Főleg úgy, hogy orosz.
Pontosan fingom nincs, ez melyik pálya amúgy. Nekem sincs. Jézus, Nikolász. Az a baj, Nikolasz, hogy most már nem tudom bekapcsolni. Szerintem még van egy. Jó, a motorházak annyi. Még csak. Aha. Uramisten! Érted, korvettként indultál el, azt
Hát az már nem Corvette, maradjunk annyiba így a végére. Hát nem. Inkább egy kávédaráló. Szipi, még majd ne nyom rá izére majd. Nem nyomok semmire. Nem tudom, ez volt az utolsó verseny? Igen. Hát akkor majd Nikolaszt meghívjuk a 17-be. Na, ennyi volt. Grid 2. Na. Akkor menjen a 17. Igen, még csak 20 percet, de mindenre kell időt hagyni. Tudod jól. Ja, meg Nikolász kedvéért beállítjuk az automatát most itt ebbe. Oké. Hát kontrollerrel én nem új is automatával megyek. Én is azzal fogok szerintem. Nem fogok a cigánykodni nézni. Custom game. Nem. Public. Nem. Akkor online championship. Na akkor. Vagy Nikolász. Ja, Sipi, küldöm a meghívót. Oké. Nikolász, te még nem vagy fent. Beállítom a host option-eket. Ja, még csak most. Na jó, és akkor most jön az, hogy ki fogom nyitni. Ki van nyitva?
40 FPS van nála. Úgyhogy majd vigyázunk vele. Oké. Hát gyerekek, marad az a naptár, ami múltkor volt. Küldök neked még egyet azért. Jó. Választottál autót, Nikolasz? Még nem töltött be. Még nem. Egyből jött csapattársnak. Jó, akkor én is beadom magamnak Perezt. Ainak. Na így. Na menjünk akkor. A fekete kép van. Várjál. Várjál. Most már nem lesz az. Szia, Kre! Azzal nem menjem, bazd meg, mert akkor a copyright lesz rajta, hogy izé... Na! Hát ez jó lesz. Menjünk akkor. Talán nem szakad az eső. De, nálam szakad. Nálam is. Még gyorsan belövgöl a 2.10-et, ugye? Minimum. Drive-thru-t kaptam, mert jumpstartoltam. Nikolasz is, nem véletlen első. Ennyi volt. Hát ezt egy kicsit elfékezte. Itt vagy még friss. Aha. Jó, mert migráltunk host. Migráltunk host van? Aha. Kidobott téged, és Nikolasz is elhagyta a session. Te is. Ez gyönyörű, mert én itt nyomom. Nálam most kiírta, hogy Lost Connection Steam. Hát? Ez Steam. Van baj, Geci. Van baj. Na jó. Csinálok egy újat. Csinálok egy új, mondjad már, lobbit.
Szia József! Biztos, hogy nem net gond volt. Nincs semmi ejtett képkocka. Amúgy. Igen, láttuk Nikolász, hogy simán tovább mentél egyenesen. Menjünk akkor. Ja, mehet. Na, te legalább ugyanúgy szakad az eső. Heja! Bazd meg, de hozzászoktam már 18-hoz. Hát, én örülök, hogy itt nincsen Halo. Én is. Nem kellett buziskodni arra az a kurva RS-sel se. Ja. Hát erre a játékra kellett volna egy grafikai ráncfelvárás és tökéletes. Szerintem elég lett volna már a 10-re is egyébként. Bőven. Meg. Á nem, mert az Windows Eyes-os szar volt. Igen. Olyan szempontból szar. Lett volna ez, az meg az kellett volna egy ráncfelvárás csá. DLC-knek kiadni. Igen. Hát most az FA 2019 is valami hasonló. Ja, az egy új játék lesz.
igen, a Ferrari az úgy tűnik még equálon sem működik esőbe. Mondom, kerek 60 FPS-en megy a játék. Az tökéletes. Ja, nem egy 59-re bazd meg, de amúgy a 60 az megvan. És ott a győzelmi kör. Szegény Niklasnak nincsen szárnya. Tudom, hogy megvan a 1070, Ádi már mondtad. Hát igen, ő szerintem letörte annál a kis első kanyaros történetni. De vagy nem tudom, miért nem kapcsolja be az ABS-t. Egyébként Ádi, akarsz ilyen bóckodni a 17-tel? Be fog tolatni, bazd meg! Bebe? Van egy monákói, meg van egy holland.
De az nem monokói, hanem lengyel az arkon. Hát igen. Kéne még egy váglak nevezetű játékos, és akkor lenne arcon váglak. Jaj. Na, menjünk. Ki nem szarja le az beállítást. Wow! Ja, lehet, hogy a szimulációs törés miatt van. Persze, Nikolász, nem buzulunk itt. Érdekes, hogy nem dobott ez a rázókő, bazd meg. Csak a 18-ban vág el. 19-ben meg majd még jobban. Egyébként ez a jó rázókő, amin így át lehet menni. Igen. Ami nem vág el a faszba.
Green flag, we're racing again. A kerék is jó meg lett csinálva szerintem itt. Igen. A keréknek a mérete. Itt ebben a játékban csak a grafika az, ami egy kicsit szarabb. Igen. A fényviszonyok azok nagyon fehérek. Fényviszonyokat nagyon eltalálták, ja. Haj, Monaco. Nem, egyébként fullon van a törés. We're starting on the inter tire. Oh. Could be slippery. Caution into turn 1. And just try to be Jó aware lesz, of ezt others tetszik. around you. Ja. És rám húzza. Az arcon váglak. Okay, that's a good start. Keep it up. Hopp. És Nikolász vezet. Eddig vezetett. Szia, Geri. We're seeing minor damage to the front wing. Be easy on the car till we get it repaired. We don't want to risk making this worse. Nikolász diszkvalifikálva. Új, geci.
Sipi. Törött szárnyal nem volt túlságosan egyszerű. Aha, sejtettem. ...40 FPS még egész tűrhető amúgy. Ahhoz képest igen. Én nem billentyűzettel megyek, Geri, én kontrollerre megyek. Én is amúgy rengeteget toltam 10 FPS-sel az LTS 2-t például. Na, Sipi vezet 75 ponttal. Megjött Márk úr is. Ja, hát igen. Egyébként igen nehéz kontrollerrel Monaco, de úgy lehet menni vele. Annyi, hogy a lővszbe nem tudod teljesen aláztatni a kormányt. Hát meg ebben a játékban hogy könnyebb is a 18-ban olyan szempontból szar, hogy még az ezt is állítgasd. Igen. Ez nagyon szar. Igen. Bazd meg, Nikolász! Történnek dolgok ott hátul, úgy látom. Ne tudd meg, mi történt itt. Hát csak annyit látok, hogy Perez out. Így van. Arcon kirögte. Vagy még ki ez? Vigo? Hát, komám, itt te most keveset fogsz örömködni. És a kamer? Moves this up. Okay, we can take you this lap. Ha bejövök a boxba, hallod? Nem érzem magam biztonságban a pályán. Nikolász mellett én is érezném. Go, go, go. You'll be racing on the exit. That was our
Last stop, no more scheduled pit stops. Green flag. Hopp, Vigó már törte is, rögtön. Sok értelme volt akkor kimennél. Kijött felrakni egy új szárnyat. Vigó meg is unta az egészet. Meg. Race officials have enabled DRS. DRS is now available. Jó, mint a 18-ban nagyon jól lehet menni asszisztok nélkül. Aránylag igen. Még itt sem olyan vészes, de ott egy kicsivel még könnyebb. De Szefegy 2016-ban van az, hogy asszisztok nélkül ott viszont már nehéz Hát menni. ott agyrém hallod. The monitors are Még showing kormánnyal sem tudtam normálisan közepes TC-vel be menni. affecting their downforce. Keep pushing. Szerintem Nikolaszt azt hagyom, hogy második legyen. Kell kis lelkének. Megérdemli. Szia Máté! És Ferrari 1-2. Na akkor megcsináltuk Nikolásszal azt, amit idén Leclercnek és Vettel kellett volna. Így van, így van, így van. Azerbajdzsánba. Na én is mondok egy véleményt az F1.19-ről. Amúgy. Ezután. Ezzel úgy leszeretném zárni ezt a péntek esti kiégéses történetet. Majd. Hát én meg nem tudom még mennyi futamon maradok. Amíg Robinéknál is kezdődik az F1 résztárs, és meg oda is át akarnék majd még menni. Aha. Ott is kiégne egy kicsit. Szerintem az egész F1 azt kapna Máté. Tehát úgy egy az egybe. A minden eddig futamon túl jó Merc vagyok, mert 2 lenne. 4-ből 4 verseny. Remember, we're starting on the wet Hát ezt nem mondod komolyan, bazd meg. Track conditions are poor.
Ez mekkora geci ez a játék, hallod? Nem kicsit, hanem kurvára nagyon. We're looking good from the start. Egyébként a Red Bullt megcsinálták valósra. Hogy a való életben van. Már csak a többire kell várni. This is your final lap of the race. Fogadjunk a 2.10-zel menti. Na. Az első szárny az jelenleg 8. Úgyhogy ez nem 2.10 most. Aha. Akkor 8-2 mi? Hát majdnem. Nem tudom amúgy. Hát még régen Steam műhelyből letöltöttem egy srácnak a Zauberes setupjait. Szerintem most azt töltöttem be. Semmi baj, hogy neki mentél, Nikolasz. Egyébként láttam a tükörbe, hogy valaki megforgott ott mögöttem. Ebben megjavítottam volna egy kicsit az esőt.
Okos Sipi, addig csináljuk, amíg neked van kedved maradni. Hát, mert Robinék elkezdték, már a harmadik invite-ot kapom, úgyhogy szerintem nekem ez volt most az utolsó. Jó, oké, akkor itt hagyjuk abba. Jó van. Hát, bocs, így hamarabb vége lett, csak Nem Robinéknek baj, is. nem baj, nem baj. Én nyaggattam őket, hogy legyen már. De akkor egy Schumacheri 2004-es Teljesítmény volt ez. hasonlatot most sikerült csinálni, 5-ből 5 win, úgyhogy ezt Schumachernek ajánlom. Jó van, köszönöm szépen a játékot. Mi köszönjük szépen, hogy itt voltál. További szép estéteknek, sziasztok! Ali. Megvárjuk, hogy Nikolasz belvickeljen a célba. Hát igen, billentyűzettel az elég nehéz ez a történet. Na. Jó van, Sipi lett a bajnok. Igazából azt. Na. Azt ennyi. Na. Gyerekek, bemutatom nektek a videót. Lássátok ti is, hogy mennyire nem való az a játék még semmibe se. Azt hiszem ez lesz az, igen. Yeah, that is... Jó. Na gyerekek, picit leveszem a hangját neki. És akkor nézzük meg. De ezzel indul a videó. Tehát, What is hogy... up, guys, and welcome to F1 2019. Huge thank you to Codemasters for inviting me down to their studio to record this gameplay just for you guys. Ez egyébként a menü az egyébként teljesen jó. Tehát az nekem úgy tetszett, meg be van állítva ez a betűtípus, ugye? Nekem úgy nincs bajom vele. Tehát így, én a hátteret változtatnám csak meg ilyen téren. Make sure you are subscribed to the channel to see lots of those. Today we're going to be racing around the French Grand Prix in Paul Ricard, driving Daniel Ricciardo's Renault, and we're going to see what we can do from wherever the hell it puts us on the grid. So let's jump into the race now. Kick it off, Crofty. It's that time once again, the final moment before lights out and the charge down to turn one. Igen, ez egy új cutscene, így látjuk itt a dobogót, meg ilyesmi, ez úgy még nagyjából rendben van. Igen. And our racers are certainly in for a rough day today. What will you be watching for as they go down into turn one? Most meg már ott vannak az The start emberek. of the race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get off to a clean start. This is possibly the trickiest part of the entire race. So many drivers in such a small space, and finding your braking point into turn Igen, one ezek as se well. változtak, It's a ezek testament to az the intrók driver's se. skill. There aren't more incidents. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday.
Yeah, azt See how our hittük. drivers are stacking up after yesterday. Okay, be wary of the cars ahead braking sud. A kormány az nekem úgy bejön. Jó, mondjuk még ez szerintem nem licenszer történet amúgy, de Into one. We could nem ruin the rossz. race if we hit them. Good luck. Okay, here we are for the race. We are starting from P12 on the grid for this French Grand Prix. Driving is Daniel Ricciardo. 5 red lights and away we go for our first, although not my first race on F1 2019. This is actually race number 3 or video number 3 that I'm doing. I've got many videos going up on the channel over the next few days regarding this gameplay, but I'll... Igen, az az úgy látszik, hogy az nem hazudtolta meg magát amúgy. Most se. So yeah, like I said, I only had like an hour or so to record with the game, so I had to skip out some of the cutscenes that you might have saw earlier, like the starting grid, but lots of new graphics everywhere. We'll get to that as we see fit, but let's just deal with turn 1 first. Here we go. AI pretty aggressive. I found úgy tűnik, hogy ezt a pályát ezt újra modellezték. representatives from Codemasters did say olyan, mint ezzel, hogy foglalkoztak volna egy kicsit. Modeling and their behavior traits and whatever is one of the last things that gets worked on for the game. As in, like, they keep on working on that right up until the release of the game. So the AI's behavior and stuff could be still subject to. Igen, itt egyébként ő is elmondja azt, hogy azért az AI-n azon kéne változtatni azért nem kicsit. Kevin Magnussen, that was very tasty. Work in progress, as you can see. But yeah, we're recording in 4K, or at least I hope I am. And hopefully it's made it out to YouTube in time. If you can't see it in 4K as of yet, come back to this video later and you'll be able to see it. But anyway, good start. We dropped a couple of places and now we've gained them back again, back to P12. Yeah, France has undertaken a few changes. Egyébként nekem ez az ERS, ez valahogy nem nyert el a tetszésemet ezzel a világos kék háttérrel, nem tudom ti, hogy vagytok vele. Tehát úgy látom, hogy a hát az úgy nagyjából, de még mindig nem látjuk a teljes névsort, ami gyalázatos. Meg most úgy látom, most már a szektorokat is nézi, hogy S1, S2, S3, az mondjuk nem rossz. Az nekem tetszik. Changes compared to last year's iteration. Yeah, a few of the curbs are different. The run into turns 1 and 2 is a bit more undulated, I would say. Just a few more, curbs and stuff are a little bit different here and there. So it's quite interesting to see the comparison. Szerintetek mi az a csík ott a gumiba? Amúgy ott középen. If I showed you F1 2018 footage, you'd know. Én valahogy nem tudom eltalálni. But yeah, really cool to see that they've worked on specific tracks. Monaco is another one that's had a lot of work done, and you'll see that video later today. De most már úgy új hát van, most már egy kicsit hajaz a való életre amúgy. Yeah, Jeff giving us a warning there that we've used too much battery on one lap. Hulkenberg going for a big lap there in turn 1. That's one thing as well. The lockups are a lot easier to achieve in this game. That's certainly something I noticed, but I can't be 100% on that. I was using a kind of a different setup when I was at the Codemasters offices. I was using a Fanatec CSL Elite, but I was using the load cell pedal, so a completely different feel to what I was used to. But that is our sound of the Grand Prix. Getting up on the curb, that's another thing as well. Arav said this, who was also at this capture event. He was remarking that you can't really ride and straddle the curbs like you could in previous games, and that is the perfect example of what not to do. So yeah, when you pick up F1 2019 for yourself, just beware the curbs can be deadly. I just touched it. You could run over that all day in F1 2018, nothing. But yeah, that's something that has been worked on in the physics, I suppose. Another thing, handling-wise, is that the setups are slightly different. You don't have the ballast anymore, so that's a huge factor into making you fast in terms of a good setup. A lot of the online and league races use that. That's now gone. So we're going to see huge changes in the way the setup works. But apart from that, I've got to say that the handling of this game hasn't overly changed all too much. It's really just been a small refinement over the base that Codemasters has been making over the last 2 years.
with their handling model. So it's nice incremental change and not wholesale changes, which is nice. It's nice and familiar. But like I said, I'm not driving anywhere near my potential. This isn't my Zai, az megint lehetetlen helyen that's always the elősz. case. You're always a little bit Szokásához crap when híve, csak a you sínen venture away vigyázzatok. from home. Lewis Hamilton sets the fastest lap of the Grand Prix. Nice Úgy new van. graphics. We Igen. should probably move on to the graphics, shouldn't we? They all look pretty nice. The DRS or ERS graphics at the bottom right are a little bit different. Same too with the top right. You can see your sectors and how you're doing versus either your personal best, I would say. Overall, it just looks a whole lot cleaner, which is obviously good to see. We've got Kevin Magnussen up next. Let's see if we can get him back. My fuel. Két év a Vice City-ben szenvedségben fejek vannak, bazd meg, hagyjál már. Well, France has always been a track that's been really brutal on the ERS usage, so it's very hard to recover some of your battery, and I'm really starting to struggle with that. When we get to like laps 4 and 5, you'll see how really low on battery I get and how my pace kind of drops off. Hello, just giving you a bit of a wave in the rear vision mirror with the DRS. Jeez, I can't talk today. But anyway, that was a nice move on. Szia, Andor. We are up to P12. Well, back to where we started in Így van, a legjobb pillanatban jöttél meg. And it's been one of those races, it seems, into turn 1. Be careful not to mount those curbs. They're a little bit more angular. They're a lot higher this year, so you definitely can't straddle those as much as you could previous games. K-Mag is in the slipstream once again, and I'd hazard a guess to say that he's going to get me here on the run into the middle sector chicane. No, he doesn't. We're later under brakes. So that might be the 90-odd AI level that I'm running at the moment. We're later under brakes. Nekem tűnik úgy, hogy... Middle sector chicane. No, he doesn't. We're later under brakes. So that might be the... Mintha a sebességábrázolástól úgy foglalkoztak volna. Like I said, I was driving absolutely poorly. Mert mintha jobban lenne ábrázolva a sebességben. Down a little bit. That's another moment with the curbs. Don't touch them, please. Do not touch them. They don't like to be touched. So yeah, just Mondjuk Kubica 13. helyen azzal a fos autóval, bazd meg is megérdemel egy gratulációt azért. And now the McLaren is giving us a bit of a hard time here. Let's see if we can squeeze signs here. I thought that while I was racing on this game, I just thought I'd test this game to its limits a little bit. In all the different gameplay videos that I did a wet race at Spain where I did a pit stop and I did some weird things. That's me getting a bit wild on the curb. Curbs are... Igen, Andor, ez volt 2 évig fejlesztve. Every year, Codemasters get more and more strict on the De mint a 2 hónapot foglalkoztak volna ezzel a játékkal. Mondjuk szerintem amikor bejelentették, hogy mikor jön, körülbelül akkor kezdtek ezzel foglalkozni. Nagyjából. You're probably wanting to hear that, so let's have a little bit of a listen for those purists out there. Mondjuk a Renault-ban sincsen ennyi erő. Renault just sounds a lot better than what it did in the previous games. I feel like the Na, Renault hallgassuk csak a Renault-nak a was the hangját. weakest sounding car, but now it sounds bloody awesome, just like you saw in that gameplay video from mine the other week. We've now got Danny Kvyat going up the inside into the fast right-hander. At this point, I've got no real amount of fuel left to play with. You can see my ERS storage is at like 7-8%. So we're really struggling here to get home. Just try and hold on to as many positions as what I can. This Renault is... Egyébként a sárgával kéne lejönni, nem pirossal. Like in real life. De jó van. Please get better for the second half of the season, I pray. Lewis Hamilton wins the Grand Prix. We're going to come away with some lowly positions here. A last-minute dive to get past Kvyat, and it wasn't to be. Checkered flag, 16th place. Not a good day. Alright, race over. Take care of the car on the way in. Egyébként... Figyeljétek már, bazd meg, hogy rángatja jobbra-balra a kormányt. Itt be fogom lassítani. Race over. Take care of the car on the way in. Azt már leintették a futamot, bazd meg. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it. Na igen, ez. Amikor megláttam ezt, én esküszöm, azt hittem, hogy falnak szaladok komolyan. A Mercedesnek a büdös életben nem volt ilyen orra.
Esküszöm, még a V8-as érában sem használtak ilyen orrot. De még csak egy ehhez hasonlót se. Ja, és mi több, a 3 autó ugyanaz. Tehát... ez mi? Keci! Jó, mindegy, menjünk tovább. Some nice new Nem tudom, ez valami reklámozni akarják az egyetemautókat, vagy mi? Ez a CN-nél. Vagy mi a kurva? Az beállás volt, gyerekek. Mint Frankenstein, esküszöm. There you go. The drivers look a whole lot more enthused to be up there on the podium, which is, you know, good to see. Esküszöm, komolyan is. Yeah, that is a small Bazd meg, of F1 2019. Let's hear from ilyet akkor már mi is csinálnánk, úgyhogy nem is vagyunk programozók. Let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day? Well, Lance Stroll would be my pick. He managed to keep a cool head today whilst pushing through the field. Well, Ant, an end to another. Yeah, we don't need to hear any more of them. I didn't get driver of the day, so they can get started. Thank you guys so much for watching. Leave a like if you enjoyed it. Subscribe to the channel if you're new to see plenty more racing game content. Esküszöm, Like I komolyan. said, I captured like an hour, maybe slightly more of F1. Ide is inkább klasszikus évadok kellenének. Add plenty of different tracks, so Én még esküszöm fizetnék is érte, lenne mondjuk egy 1990-es évad. I've got some F2 stuff. You can see right here I'm browsing the classic car content. But unfortunately I couldn't try the new stuff, the 1990 stuff like Ayrton Senna and Alan Prost. So unfortunately that's not going to be a video until closer to release, but we'll have to wait in due course. Did I say I've got F2 coverage? That's going to be a video too. All the tracks I've got to pick from are Bahrain, Spain, France and Monaco, so enjoy that content. I'm also doing a giveaway on Twitter for F1 2019. I think I'll tweet something out today actually to mark, igen, celebrate the occasion. Ez még így rendben is van amúgy. Majd mindjárt nézzünk egy másikat tőle. Igen, tehát ez a Midnight-os Monaco. What is up guys and welcome back to a brand new video. Once again we are back with F1 2019 Early Access. Ja, meg igen, a himnusz. De szerintem annak copyright-os dolgai vannak egyébként. De amúgy igen, benne lehetne. With new game footage before the Monaco Grand Prix igen. itself has taken place. That's an absolute mad one. Definitely has never happened before, so just wow. Anyway, we're here at night. I think it's midnight. A midnight race at Monaco. Nem, hogy lehetne benne egy ilyen opció a copyrightokra való tekintettel, meg a live-okra való tekintettel, hogy ki lehet kapcsolni a himnuszt. Úristen, az meg is ugyanolyanok az autók, geci. Egyébként ez, így itt, nem néz ki rosszul. Hit the like button. If we can hit, I don't know, 10k likes, as soon as we do, I'll release some F2 gameplay, a race that I did around Bahrain. So hit that like button. Thank you so much for all your support on these videos. And let's get into this race. The Monaco Grand Prix. Jó van, hogy amit azt már megcsinálták, arról én is tudok, hogy megcsináltak a Red Bullt. You can feel the tension in the air as we move into race day here at Monaco. It's a track that requires the full concentration of the drivers with zero margin for error. It tests their skills to the absolute limits, so no wonder it remains a fan favorite. Anthony Davidson joins me once again. Azt vágjátok, hogy itt megsüt a nap, ugye? Úristen, bazd meg. És a safety car, itt van. Ez nem a GTR, hanem a GTS. In the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today. But I'm curious. De itt is van, meg most eltűntek az emberek. How do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're És most megint itt vannak. When the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the rundown into turn one. It's all a bit úgy van, na figyelj, ez itt az lesz, hogy fogja a kis kulacsot, meghúzza, azt utána csinál egy ilyet.
into battle, and the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have to... Itt van a balkezes buzis készfogás, meg figyelj ezt! Figyeld! Tehát ez... anymore. And of course you have to make sure that all the procedures are second nature to you, so that they're not taking up too much of your capacity. No heroics into Sandoval, please. We're in amongst the pack and just need to stay in one piece. Jeff, I don't think that's a good idea, telling Max Verstappen in a 5-lap race to not be heroic. We'll see about that one, G. 5 red lights, and away we go for Monaco in the Red Bull at midnight. I am really going to lap this up. This is going to be something special. So heading into turn 1, I wasn't feeling, you know, Egyébként csak én érzem azt, hogy összementek az autók. Amúgy. Back some settings, mainly the difficulty settings, but anyway, we're going Szóval to azért 20 filléri. a bit cautiously. De mintha úgy szélesebb lenne a pálya, vagy egy nem tudom. So we'll see if we can pick our way through now that the pack starts to Úristen, thin out a little bit. úristen. We get to the first first Uramisten. sector. Albon got a touch from Russell, I think it was. There's a bit of a car park here at the Jó, igen. hairpin. And we lost our front wing, so that was a swift restart. Now you're seeing the replay cameras, and because you're seeing the replay cameras, you know that this is the actual attempt. So, yeah, it seems like every gameplay that I'm doing today requires just one restart, but hopefully, second time lucky, we can have a good one here. Anyway, turn 1, I got squeezed by one of the McLarens, or I tried to put myself into a gap that wasn't really there. Tehát két autó fér el az első kanyarba maximum. We're not here to make friends. And in this second attempt, Tehát nem tudom, vagy a pályát szélesítették ki, vagy az autók mentek össze. Igen. Azaz, úgy van, igen. Obviously work in progress for F1 2019. Like I said in the video earlier on today, the AI behavior is something that gets tweaked right up until the release of the game. So they're constantly working on that. But anyway, we've made up some good positions. We've got a Force India up next. Good trainer. What's that Williams doing there? A gyerekek egyébként jól láttam, bazd meg. Race, no, I don't want to see if like crazy happens, but obviously work in progress for F1 2019. Like I said in the video earlier on today, the AI behavior is something that gets tweaked right up until the release of the game. So they're constantly working on that. But anyway, we've made up some good positions. We've got a Force India up next. Good trainer. What's that Williams doing there? That Williams should not be so high up in the order. Something has gone on there. I don't know. Was it... Komolyan a Williams az ilyen jó menne Monakóba, akkor összetudnék a kezeket. I don't know. That's the only situation where... Mit mutat? Úgy őszintén. Mi van a táblán? És még neki is megy, bazd meg. To wets, and the Williams was the only one to get a dry time in. I don't know. That's the only situation where I can see a Williams not getting last place. But anyway, here we go on the start of lap 2 here, making a dive on Stroll. Pretty bold and committed move there. It required a bit of cooperation from Stroll to leave some space there. And fair play to him, he did. And we got the move done. P14. Good progress. We've still got 3.5 laps to go in this Monaco Grand Prix. So not much time to get through the pack, but like I said, I only had like an hour to record the game. Meg az elő sorrendben van mit dolgozni szerintem. Happy with the content that I was filming over the course of the day, so just bear that in mind. But anyway, you can see just how good Monaco looks. I did do some daytime running in time trial in the Ferrari, so if you want to see that, maybe I can make a comparison to F1 2018, and we can take a look at just the level of detail that has changed from Monaco in the past to Monaco as it is now. But anyway, we're focusing on the racing at the moment, and it feels pretty good, to be fair. Like F1 2019 doesn't feel overly different to F1 2018, and I see that as a good thing. You don't have to relearn the game in a way. But you know, one thing that was catching me out a little bit Zajja továbbra is innen megy. Szokásával szíve. Quite regularly on this build, but apart from that, it was pretty familiar for me. Let's just ignore that. Let's just pretend that never happened. I tried to go for a move on the outside of Russell,
but the space kind of closed, and then I decided to switch back to the inside, and I think I left it a little bit too late. Hát Máté, ne is álmodozz arról, hogy én a Williams-szel kezdek, hallod. Missing a few apexes here and there, particularly to back. I think I've missed that twice. Ne álmodozzatok arról. That's not good enough by my standards, but like I said, Mindenképpen egy csapattal kezdek most, hát nem is egy csapattal, de egy erős középcsapattal azért szeretnék kezdeni. Didn't have the grip either. Which was interesting because in F1 2018, Gyerekek, egy hónap, mennyi van? Egy hónap és 9 nap van a kiadásig. Possibly a little bit more bullish there. Van rá nekik 39 napjuk. Vagy valamit alkossanak ezzel. Once the full game comes out, but here we're going to see if we can go for a bold move round the outside of signs. It turns to the inside at the top of Casino Square, and that is P12. Probably the best move I made all day. In all the videos that I recorded of F1 2019, that one felt so done. 2020-ig elvileg, Geri. Squirt a throttle in a place in the track where I probably didn't need to, and it just got me alongside signs, gave me the track presence. He left the space, and I was through. Fantastic move. Next up, we've got Albon. But while we try and catch him, I'll give you just a small snippet of the game sounds, because I know a lot of new viewers like to hear the game without me talking, so let's enjoy that for a few seconds. Na jön a Red Bull hangja. And here we go. Around the outside of Albon. He got a really bad exit out of the final corner, which made things very, very easy for me heading into turn 1. P11, one spot away from some points, and it's the last lap of the Monaco Grand Prix. Hopefully you can tell the difference between this engine sound and the Renault gameplay from earlier on today. This is the Honda-powered Red Bull. Multihoz lesz saját vesztés, csak Andor, de egyébként én ezt nem is értem egyébként. Sounds pretty nice, although I wish there was a little bit more reverberation, just a little bit more added stuff. De egyszerűen abszolút nem értem ezt. I've seen from other simán lehetne a karrierbe is egyébként egy saját csapatot a really good futtatni. effort on the audio. I really do enjoy it. The graphics as well has just been a huge step up from previous iterations. Csak lenne egy ilyen opció, hogy mit tudom én, a 10 csapatos karrierrel kezdesz, vagy akarsz egy saját csapatot. We're probably just about going to run out, but I'm going to push my darndest to try and catch up to him if I can. Again, missing the back apex there. Fireworks off in the distance and Sebastian Vettel. Nem lenne nagy kaland már megcsinálni azt. Will that be the case in real life based on Ferrari's current performance? I don't imagine that will be the case. De egyébként szerintem ennek az FIA gondja amúgy, hogy ezt nem csinálják meg így. This race has to come to an end because that was a lot of fun. Szerintem meg kéne venni a jogokat hozzá amúgy. Nem, hogy igen, hát igen, Andor, egy ilyen. De még ha nem licenszelt szponzorokat, meg nem licenszelt motorokat tesznek bele, még akkor is jól jársz. What a fantastic race it was. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today? I feel like consistency. Szerintem a gamba egy kicsit magasra van téve. De az, ami nem lesz egyébként élőbe. If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field. And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again. A sublime race today and a stunning win for Ferrari. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world. Hey, we did it, guys. Driver of the day, living up to Verstappen's reputation from real life. De ezen kiégek, hogy itt süt a nap. Nem tudom mi van itt. De ez eszméletlen. Probably going to be a lot of naysayers out there saying, oh, it doesn't look that much different to previous iterations, but trust me, if you go back and have a look, I'm going to link you to a video titled F1 2017 Monaco Night Race. It's the exact same conditions as this, but 2 years ago. And that video is nearing on 1 million views, so I could do with the extra views, to be honest. Have a look at that video and compare this gameplay footage with that, and you'll see just how far the graphics have come in just a short space of time. Because there are people who still think that the meg ez, tehát ezen kiégtem, tehát konkrétan olyan, mint a köd lenne itt, amúgy, vagy én nem tudom.
in reality, it's so much more than that. A pálya az jó meg van csinálva. Tehát azzal látszik, hogy azzal foglalkoztak. De szerintem itt vagy a brightness van nagyon fölvéve, vagy pedig a gamma. Itt valami nagyon el lett basszva egyébként így az éjszakai történetekkel. Az F1.15-ben volt ez jól megcsinálva. Azt kellett volna csak azt kellett volna szerintem így átemelni. Ez kész. Egyébként már 18-ban is észrevettem ezt, hogy alacsony grafikán jobban néz ki az éjszaka mód, mint ultrán. Ez valami nem tudom, ez ilyen... Még amit találtam egyébként, az egy Heavy Rain-es történet. Ez a Game Riot nevű tag. Megnézzük, hogy milyen. It's a great day for racing here at Le Castellet, and the drivers are making their final preparations on the grid. Let's hope for a thrilling contest then, here at the French Grand Prix. Welcome guys to France. Hope you guys are excited for some more F1 Úgy látom az essen, de nem igazán javítottak. Hát... And we are in a Mercedes and a Ferrari. So at the end you'll see some dry gameplay, just some time trials, going around the track, trying to improve my time. The first part of the video is very heavy, wet. Azért más lett, mert most már mosódik el a kamera úgy, hogy beesik rá a víz. My battle with Grosjean in the rain is something I've never experienced ever in any F1 game or any racing game. It was, yeah, pretty intense. Please be aware the Mercedes and the Ferrari, I don't believe are the final build for the final release of the game, so they are going to be changed, just so you guys are aware. And yeah, enjoy the gameplay. Ezt azért adom, hogy ezt így megcsinálták. Ezt a vízfelverődést. De egyébként igen, ha valamivel ezt a játékot el fogják adni, ez az F2 lesz. Nem mereztek a Ferrari-nak mióta van ilyen hangja? Ez olyan, mintha konkrétan sor 4-essel menne, vagy én nem tudom, tehát ilyen sor 4-es belső égésű lenne benne. Nyilván az alja az szokásához hívva egy 10-es nem menne le róla, úgy az első síveket keresni. Az első nem rossz benne. Azt azért meg kell hagyni, hogy ezzel foglalkoztak. Megnézem még az angol gyerekét is. Ja igen, ez volt az, amin kiégtem. Tehát... most hogy őszintén ez mi? What's up guys, Aaron here, welcome back to a brand new video here today with some exclusive F1 2019 gameplay. Yep, so earlier this week... Na meg ez. Oké, hogy Hamilton az lehet, hogy így fog kinézni az év végére, amúgy. A Bottas így folytatja, de ez mi?
Ez ilyen... Én nem tudom mi ez bazd meg, de Fettelnek a feje az olyan, mint egy sorozatgyilkosé. Komolyan. Konkrétan olyan, mint a mindketten 40 fölött lennének. Meg ide már betelték volna a Verstappen fejét is, azért. Tehát, ez nem azért a 20 filléré. I got invited to Codemasters HQ to record this gameplay, so a huge shout out to everyone involved at Cody's. Ja, meg itt van az 1.0. Tehát, látjátok? Ott van. And having me for the day to record this gameplay. I got about an hour to record, so it wasn't a lot of time, very super limited. We don't have a ton of gameplay, but there's enough where you'll see 2 videos today, this one and one later today, and one hopefully tomorrow morning as well. So do get subscribed if you are new around here for more F1 2019 gameplay. But today we're going to be looking at the Ferrari around the Monaco Grand Prix, because I'm sure that's something maybe some people will be interested in. And Monaco this year has actually been remodeled somewhat, especially the outer side of the track, way off track. You know, the outer side bits have all been remodeled, and it looks really, really awesome this year. So you'll hopefully be able to see that and pick that detail up as we go on through the cutscenes here. But just a caveat, asterisk as well for this gameplay. It was recorded. They had a play seat and a Fanatec wheel set up, pretty much the same. Az undorító, Andor. Hát azt hagyjuk. Nem is mutattam meg direkt. Mert én hallani akartok, azt nem mutatom meg. Igen, online service error. Szokásához híve. Miért is lenne már online benne, tehát ez még nem az eredeti, ugye? Nem a teljes verzió. The best gameplay ever, or the fastest gameplay out there, or just my usual kind of speed of driving, really, because I wasn't really used to the entire setup in the way I was sat in. Na ezen végem volt, tehát hogy ezt így egymás mellé tették. Jött a 19-es Sauber, ez a... Hú, az most meg nem mondom még McLaren hirtelen, de szerintem... Ez a 80... Nem a 88-as, hanem a 90-es. Mert a 88-ason még nem volt légbeömlő. Meg itt van az F2, tehát ez mi? Őszintén. But nonetheless, it's Jó, mindegy, menjünk tovább. Egyébként a háttérben már tehettek volna egy Merci logót, vagy valami ilyesmit. Tehát valami értelmes hátteret. Úgy látom, azért kész vannak már, hogy némileg az autók. A ház meg a Renault, azt megcsinálták. Meg ez az S-Base Core Racing Point F1 Team. Miért nem Sportpeza? Mert az a hivatalos nevük. What they've gone for. It's going to be easier to navigate. The game mode that you play the most will show up the first time on the first screen there. So if you play a lot of multiplayer, that will show up first. If you play a lot of career mode, that will show up first. And then going through the cars then, looking pretty jazzy actually, with the reflections and the geometric kind of bubbling shapes below, behind, changing color as you go through the teams. Obviously, you will see that a lot of these cars are still the 2019 spec cars, which is the car that Ross Brawn and Pat Simmons made in conjunction with Codemasters, with the 2019 liveries draped on top of them. There are a few cars, a la kind of the Renault, the Racing Point car, and the Toros, I believe. I think that's all 3 of them that have actually got the 2019 actual models in, but the rest of the cars are still being made currently as we speak. So at the moment in game in this build, it's the 2019 spec car that's jó, igen. A lényeg. Egyébként Leclerc az itt úgy néz ki, mint valami 15 éves, esküszöm. Tehát ez... Jó, mindegy. Little finer details of the track, not the actual on track, but the outside bits of the track. You'll notice it's been improved quite a fair bit since 2018. The Monaco Grand Prix is upon us, and we're heading into the weekend with the first of the practice sessions. It's certainly not the easiest of tracks to navigate, so today is going to be incredible. Ja, meg, srácok, még visszamegyünk egy pillanatra Mardukhoz, amit még én észrevettem még, amikor délután néztem a monakói kis történetet. Igen. What is up, guys? News, to be honest. Imagine that will probably the key today. There's being quick, and then there's being quick without making.
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking Mi ez their a kurva nagy place on szigorúra top széles once mosoly, again. hallod? A sublime race today, and a stunning win for... Igen, ez volt az a geci. Ó, geci. their place on top Figyelj. once again. A sublime race today, and a stunning win for Ferrari. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world. Hey, we did it, guys. Eltűnt a tábla onnan. Driver of the day, living up to Verstappen's reputation from real life. But there we go, guys. That has been this video for today. Hopefully you enjoyed Monaco at midnight. I know there are probably going to be a lot of names. Na, itt volt végem. Incredibly valuable to the teams. Lowe's hairpin is the slowest corner of any track on the Formula One calendar. It's taken at just 48 kilometers an hour, but provides a stunning view on the first lap as the entire grid bunches up and tiptoes. Na meg ez, na figyelj, új intrók, figyelj. It's taken at just 4. Ez az lesz egyébként, hogy így beszélget a mérnökkel, azt így bemutatja, hogy nem az. 48 kilometers an hour, but provides a stunning view on the first lap. Igen, ez meg most tartja a mikrofont a csávókán, elkezd beszélni, majd hátrafordul, és utána megint majd elkezd dumálni szépen. Entire grid bunches up and tiptoes through the corner, hoping not to leave any carbon fiber parts Így nincs behind. a Balaton, This bassz is meg. such a tight bend that a special steering rack is used just to get a... Na meg ez nem tudom mi, tehát hogy így. Egyébként a gumit azt nem így melegítő paplan nélkül hozzák, és csak utólag teszik fel rá. Amúgy. around this very corner, as the cars would not normally be able to make the turn. Meg ez, ott a TOSZ, ugye? Mivel egyébként a telemetria akar lenni, egyébként kurvára nem így néz ki amúgy. There is the possibility of overtaking through Lowe's, but more often than not, you'll end up damaging your car. Nem próbálja megérteni, miért vagyok ekkora köcsög. De most már legalább elérték azt, hogy pislognak a pilóták. So hopefully you Mert would eddig have nem noticed a bit pislogtak. more detailed Monaco És ez is Grand mi? Prix, especially in the opening panning shots of the cutscene Mi where you can ez? see the kind of Komolyan. tops of rooftops and also the harbour has all just been, you know, detailed a lot more, and you'll see later on at the race cutscene there are even some more panning shots where they've got like the casino square has been modelled a lot better and has just got more detail in it. Basically it gives it a bit more of a better ambience feel, and Monaco just feels a bit more busy, I think, and a little bit less kind of, I don't know how to really explain, barren in a way, because a lot of it was kind of not modelled as detailed as they could have done on the previous game. So they've really gone a whole house to make everything feel a lot better. And then here we go then, the actual gameplay itself. The first time I've been playing this game, this is my first laps ever on the game here in this entire setup, and my time at the HQ around the Monaco GP in this practice session, driving as Charles Leclerc. You can notice it is the 2019 spec car. The Ferrari is one of the cars that they're still building from this build, so it is the 2019 spec car with the Ferrari livery, but it's still looking pretty damn nice. And just going round and getting used to everything here. In terms of the handling, the feel, it was very hard for me to tell. It was very hard for me to tell, in all honesty, because of the whole difference in setup to what I'm used to at home. So I can't at this point really give an honest opinion about what the base handling was really feeling like and how different it was to 2019 and in what way. But the things that you notice are things like the locking up and the braking is a lot different. The way they actually show it off as well is very different. You know, you can see really quite easy little. Drivers will need to be... Egyébként ez ugyanaz, mint az éjszakai történet, csak annyi, hogy nappal van. We're here to kick off today's race at the infamous Circuit de Monaco. Drivers will need to be on their top form if they want to take home the win today. The prestigious Circuit de Monaco then. It's not all that dissimilar today to the layout that made its debut almost... Jó, igen. And it's out on the track. Up on the... How do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? But from the moment qualifying's over, you start to feel... Egyébként figyelj! When you're lining up on...
Itt még ott van a safety car. Tehát ott van. Látjátok? You stop those pre-race nerves from becoming overwhelming. Itt meg már nincs ott. De egyébként ott csak kéne lenni eleve. When you're lining up on the grid. But from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one. It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore. And of course, you have to make sure that all the procedures are second nature to you, so that they're not taking up too much of your capacity. It's time to take a look at our starting grid for today's race. A fantastic effort from Pierre Gasly yesterday puts him on pole, and it's Valtteri Bottas. Na meg ez mi? Jó van, hogy ott kell lennie Máté, de akkor is bazd meg hova tűnt onnan? The front row. Looking at the rest of... Úgy látom, Bottas kiszedette a szemöldökét. Verstappen az szétzúzotta magát. Today's grid, we have Verstappen, Vettel, Charles Leclerc and Hamilton. Na meg Hamilton, ó úristen. Magnussen, Stroll, Stroll az úgy néz ki, mint nem is ő lenne. and Roman Grosjean. Sainz is elment egy szemöldökszedésre, Grosjeannal együtt. Ricciardo, Nico Hülkenberg and Perez, Raikkonen, Albon, Robert Kubica and Antonio Giovinazzi. Fiat and George Russell ends our grid lineup. Úristen, Fiat meg úgy néz ki, mint egy nő. And now it's time to head down to the track. So I'm just going to track back here and pause it at the grid sequence. You would have noticed here that the animations, or the pictures rather, are a little bit different compared to last year. Last year it was kind of a face-on, kind of very 2D-like picture of all the drivers. Now it's a bit more 3D-like. Like they've taken and used in the cut player up into F1 or just in F2 as well, and they go up through the cutscenes and the race time. You have actually, when you're now everyone's got a shot an hour to record, so I have to stick to very short and sweet races. 5 laps. Igen, sűrű rajtolt egyébként Hamilton 6. helyről idén. On the right hand side there, they've got the new heads-up display, and actually everything, all the heads-up display has been updated with the actual official Formula 1 font, which makes it just look so much better. Hát az olyan messze van az 1.0-tól, mint Batyusid az Istentől. Bit more Formula 1 feel like to have that F1 font going around, and like I said, you know, it's the first year that Codemasters have actually directly worked with F1 with this spec car, and it kind of shows in kind of many other ways around the game the influence of working with F1 a bit more directly and having more integration with the actual F1 in terms of the heads-up display looking a little bit more professional and kind of like almost like real life. Obviously it's not the exact copycat of the real life heads-up display, but it's got that feel and vibe because of the font. And you'll see, actually, you'll notice there on the top right with that caution symbol, they've also actually started to use the real life caution symbols and the actual way that they usually show. Az első héten nem jön rá legalább egy 10 gigás frissítés, vagy nem tudom, de meg ez. You know, incidents happening on the screen with the actual proper logos and whatnot. Here you can see the AI of Magnussen dive bombs me to Helen back there as we exit the tunnel. So the AI were very aggressive actually. I noticed that in the short time I got to play. Hát gyerekek, ezzel nem fogják eladni a gémet, mert én nem fogom megvenni, ez biztos, legalábbis jelen állapotában biztos. Very aggressive in this build, and they're still going to tweak it a meg little bit. folytatjuk tovább a I modot. mentioned that it was still a very good thing actually to see, you know, the AI being that aggressive. And you'll notice in other gameplays we've got, the AI also track you a lot better in terms of when they're trying to follow you and attack you. De ezt mondom már, hogy lenne egy alapjáték, és akkor DLC-ként jönnének hozzá az évadok. A big foible of mine is a lot of the time they did kind of give you too much room, and they would kind of dive out the way sometimes. Mint a race roomhoz. Were able to place your car correctly. Vagy mit tudom én, az Assetto Corsához. Azt kéne csinálniuk amúgy. Nem pedig ezt, hogy évente minden évben új játékot kiadni.
I really was not used to the Fanatec setup in the place here. I just don't Grafikára eddig gel sem well with it, so panaszkodtunk amúgy. I was just pretty much trying to get Tehát through this az race and see teljesen what we rendben could do van in terms szerintem of így. how well the AI would stick with me, and you could see a bit of a train is forming behind me, so they were sticking with me, putting on the pressure. Eventually did get a bit more comfy, and I got away from that train you can see on the minimap there by the time we got to lap 4. So things did get a little bit better for me in terms of going around the circuit, but still not ideal. But it just gives you a chance to look around the lap really and just look at the kind of detail in the game. And again, you can see with the fast lap of the Grand Prix there for Hamilton, the purple icon came up with the fast lap of the GP previously with the caution symbol, the same symbol they used. Hát én egyébként már simán visszakérném a pénzt egyébként, ha nem azt kapnám, amit várok. Simán vissza lehetne tőlük kérni a pénzt. Ugyanaz, bazd meg, ugyanazt csinálja Grosjean is, geci. Hát ez hihetetlen, geci. Ez már 3-an kiestek, bazd meg, az 5 körös futamon. 4-en. Stroll az 5. helyen, az igen film. Quite fast, I think, because I was on lower ERS modes. And speaking to Lee Mather, he mentioned that this year the ERS modes actually will make a bit of a difference, a bigger difference in 2018, just for the fact that actually, if you think about it, without the kind of front aero, actually the drag value is a little bit different in the game and the cars, and so the drag and the kind of speed of the car is affected even more by the ERS mode you're in. So ERS is, it seemed like to me, a bit more extreme affecting than it was even last year. So that's going to be a big thing that you guys are going to have to kind of pay attention to this year if you don't do auto ERS. Really make sure you're dialing in and making sure you're concentrating on those ERS. Azzal nem foglalkoznak amúgy. Tehát sehol egy Ferrari zászló, sehol narancsárga felsők. Solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track. The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection. A shining example of how F1 really is a team sport. 14. lett Hamilton 5 kör alatt. Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race. Itt is eltűnik a tábla. They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win. So again, going through these shots, like we saw with the Bahrain gameplay, you can really notice the lighting differences with the game, just in these cutscenes especially, and also as we went around the Monaco track, I felt the track was lit a little bit more realistically and just a bit more natural lighting compared to 2018 when we were going around in that race. But you can see here the improvements made to the models as well. Bottasnak a tavalyi overallja egyébként. A lot better. Sokat elárul. Especially the facial features, the actual smiles. Az overallokat csak voltak képesek megcsinálni rendesen. Cody's mentioned that obviously because you're going to have your driver face and a lot of cutscenes with your driver and the F2 rivals in the cutscenes for career mode, they had to make sure they stepped up the graphic fidelity in all the models really that you're going to see. The driver faces, so you'll notice you know, they're all a lot better, and the animations are also a lot better in terms of notice, you know, they're all a lot better, and the animations are also a lot better in terms of the way faces. So you'll notice, you know, they're all a lot better, and the animations are also a lot better in terms of the way they smile and whatnot, and just the way they move their mouths about basically in the cutscenes, which was always sometimes a little bit iffy here and there in 2018, I must admit. But we go through here just looking at the kind of replay cameras, and you'll notice if you look through a Casino Square, that detailing they've got now, that kind of fountain area, the roundabout area, and just generally around the place in Monaco, just looking a little bit better than it did in 2018. Around the circuit and everything like that. Much improvements made. Obviously, the improvements are better shown at tracks like Bahrain, and there will be a Bahrain GP gameplay later on today, so do get subscribed for that. But you can still notice if you look closer circuits compared to the floodlight circuits of Bahrain and whatnot. But guys, if you did enjoy this gameplay video and found it somewhat informative and useful for you guys to get a better feel of F1 2019, then be sure to hit that like button. Let me know what you thought in the comments below of the gameplay. Like I said, bit of asterisks. It's not really a final representation of what the gameplay will look like, and it wasn't the best feel for it because I was very limited for time with the 1 hour, and also the equipment and the scenario I was using in wasn't the ideal scenario for how I would race. Nem hiszem el, hogy arra meg Marduk nem tudnak szólni nekik, hogy azért csináljatok már mást is, bazd meg, ne csak ezt. Mert ez már bóckodás komolyan. So do get subscribed for that, but I hope you guys enjoy the rest of your day. I'll see you guys next time. Goodbye. Ez mi volt, gyerekek? Úgy őszintén.
Hú, bazd meg, hát ez vicc, komolyan. Ez röhely. A gyerekek jelen állapotában biztosak lehettek benne, hogy nem fogjuk megvenni. Mert ha ezt így adják ki, akkor ennek annyi. Hát figyelj, én szétoltanám, Geri. Én megmondanám nekik, hogy gyerekek, én nem dolgozok nektek. Onnantól kezdve, hogy ilyen szart kell reklámoznom. Mert arra van meg Martuk, azok reklámfigurák a Codemaster-szén. De tőlük kapják a fizetést azért, hogy mit tudom én, föltöltsenek, mit tudom én, egy héten mondjuk 2 videót a játékról, azt reklámozzák a szarját a Codemaster-nek. Esküszöm, komolyan a rész, nekem a részromban is van bajom egyébként, tehát vezetésügyileg, mert TC off-val egy autó se csinál olyat, bazd meg, amit ott csinál egy autó a való életbe. De ez kritikán alul egyelőre. Hú. Jó van, srácok. További szép estét kívánok mindenkinek. És majd holnap folytatjuk egy kis F19 moddal, meg egy kis HTS-sel, meg ilyesmivel. Úgyhogy nyugodalmas jó éjszakát kívánok nektek, és sziasztok!